Sziasztok, én Bence vagyok, és itt van velem Tomi! Sziasztok! És mai napom a Skyblock 5. részével fogjuk folytatni. Onnan, ahonnan abba hagytuk, itt vagyunk a spawnon, szereztem egy fonalat, és körülbelül a kajacsíkomat 2 üti. Szóval most írjuk, hogy Perriers go, és gyerünk a szigetünkre! Hát igen, kedves Huntomi Gamer az most nagyon dolgozgatott ezen a szigeten. Igen. Meg Ghost is. Egy pillanat, csak én is elkezdem a videót. Jó van, én addig veszek fel nagyon pitta fényerőn, mert rohadt sötét a játék, olyan mint a hugom. What a fuck is going on? Hallod? Mekkora rekt egyébként? A tessa 50 FPS-en van. Most nagyon jó időt választottam videózásra. És hello, sziasztok! Én Huntomi Gamer vagyok, és itt is lennénk nálam a Skyblock első részével, de Bencénél már az 5. Úgyhogy itt van velünk Bence. Hello! Úgyhogy kicsit így kidolgoztam a szigetet, meg Ghost is, csak ő nem tud itt lenni, mert el van tiltva a géptől. Igen. Elkezdett a gyerek Half-Life 2-zni, azt rosszul járt. De a tesó, én viszont most adok magamnak egy kis életet. Megnéztem a víz alját, nagyon szép. Ugye azt a Skyblockot, aki lett a live-omat, azt látták ezt a Skyblockot, de nálam még nem került fel a videó. Ezzel szedek lombot, vagy vállót nem szedek. Lombot? Szedek lombot. Tamás, itt csak nyelvtanozni lehet. Lombd. Na, nem tudom ki mondani. Lombd. Van egy csemetém. Mert egy sincsen. Anyám, majdnem lezúgtam. És srácok, ha szeretnétek, hogy folytatás legyen a sorozatból, akkor nyomjatok egy lájkot. És jelezzétek kommentben, hogy mennyire szeretnétek ilyen részeket. Remélem nagyon szeretnétek, mert más videó nem nagyon lesz. Még. Gépen van Half-Life 2, csak éppen a videózó program az olyan okos, ügyes meg cuki, hogy őszintén nem óhajtja elvállalni. YouTubers live-ot is OBS-sel tudom max megoldani, azzal meg úgy laggolna, mint a... Na. Kedven, nézzük Tamást. Fókuszáljunk Tamásra, koncentrálunk a gyönyörű TNT-s ruhájára. Egyébként Tamásnak csak azért TNT-s ruhája, mert esetleg felidegesítjük, akkor egyből robban. Yeah. Mintha Rocket League-eznek. Yeah. Hú. Ne tudjátok meg, mit szoktam csinálni. Persze én még nem láttam a gyereket Rocket League-ezni, azt várom a legjobban, hogy lássam egyszer. Élőbe. Élőbe. Megyek elé egy fekete BMW-vel. Ó, az FPS-em! Ó, az FPS! És rá van az a rendszámot, hogy és kedves Huntomi Gamer a fasz, és itt is tehetünk. Igen, az előző videóban akkora vágást csináltam, srácok. Ezt meg kell mindenkinek néznie. Az a Skyblock nézzétek meg, egy nagy beszólás van benne, mert Bence rosszul vágta meg egy kicsit, vagy olyan jól vágta meg. Olyan jól megvágtam azt a videót, hogy Tamásnak annyira megtetszett, hogy ő még kommentelte is. Igen. Kikapcsolom a Skyt, kikapcsolom a Holdat, kikapcsolom a csillagokat. Kikapcsolom a felhőket, kikapcsolom a annyira laggolsz. Srácok, leírjunk ki, de azt nézzük a nem, megtalált. a fákat nem is lehet kikapcsolni. Ezek hozzá mentek. Huntogi Méger. Nem. Hallott Tamás, olyan szép a játék, full világos kék az ég, nem tud váltani napszakot, mert kikapcsoltam a napszakváltást is. Jó. Tudod, nálam az FPS az aranyból van. Srácok, azt ugye vágjátok, hogy nem csináltunk még, én még nem csináltam semmit ebben a részben, csak ugrálgattam össze-vissza, és Huntogi Mégert néztem, ahogy éppen horgál. Nem horgászik, fát vág. Ezt én fogom most kivágni. Jó, én állom.
Van izé? Kemencénk. Csemence az lent van. Kemence. Szerintem nincsen. Á, nincs. Basszus. Még Csinálni akartam izé ollót. faszén sincs. Srácok, egyébként, ha szeretnétek bármilyen modról videót, mit tudom én, most mondok ilyet, Tekit, FTB Direwolf, ilyenek, nyugodtan szóljatok, ha meg akarjátok nézni, hogy bénázok, meg letöltöm. Ti kedvetek én bármit. Ti kedvetek ki egyszer le fogom videózni, hogy kitekerek Tomiékhoz, nem mondom el, hogy hol laksz Tamás, meg a végén még megütsz. Ide jó? Lefejelem a vállát. Én nem vagyok. Én kicsi vagyok. Kicsi, persze. Olyan kicsi vagy. Srácok, egyébként akarom nektek mondani, ha egyszer eljutok odáig, hogy kiussak Tamásékhoz, ami nem nagyon, nem tudom mikor fog eljönni, amikor az ő szülei is engedik, meg az enyém is, hogy tekerjek 20 kilométert. Majd ha egyszer eljutok odáig, akkor majd lesz közös élő videó is ott, helyben. De a Tamásra meg ne pazarod már azt a csontlisztet, tudod milyen sok vettem? Milyen csont? Nem, nincs itt nálam csontlik. Akkor mi van a kezed? Mi az a fehér cucc a kezedbe? Oldó. Ja. Ennyire kell neked ez a cucc? Én Olyan javaslom. ollót csináltál, vasungó Tamás? Ennyire azért csak legyünk ma hülyék. Leestem egy oldóval! Fuck. Per. Ilyes, go! És... Hallod, még jó, hogy olyan gyorsan gépeltem, hogy a szigeten haltam meg. Na, srácok, akkor elmondom nektek, hogy egyszer majd ki fogok tekerni Tamásékhoz. Akkor megpróbálunk majd valami nagyon menő dolgot csinálni. Igen. Majd hogy hívják, csinálunk ablakbemászós vlogot, ablakon bemászós vlogot, meg marker rablós vlogot. Kiütöttem. Tudom, hogy már nagyon várjátok, érzem rajtatok. Érzem az erőt. Huntomi néger. Huntogi méger, te. Hogy van? Huntogi méger. Huntogi. Hogy? Nyelvtörő. Huntomi Huntogi néger. méger. Mondja még egyszer. Huntogi méger. Huntogi néger. Huntomi gamer. Basszus! Csak az M-et meg a G betűt kell megcserélni, nem tudom mi ebbe olyan nehéz. Közben megnézzük az Izland szigetét. Igen, 7-es szintűek vagyunk a szigeten. Legalábbis. Jaj, hülye, ma széken. Ó, ma megint megy le az FPS-en, mit kapcsoljak most ki? Nekem tartja 90-et. De jó nekem. Show capes off, help item, tool tips, valami, azt is kikapcsoljuk. Rain and snow off. Mennyi pénzem van? 110 dolcsi. 110 dolcsid van, de gazdag vagy. Most figyeld, hogy én az animációkat mind kikapcsolom, akkor mi lesz? Semmi. Jó, szépen off, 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 off. Off. Csökkentett részecskék. All off, az egészet. Haver, és most van. Írd, hogy ilyes go! Nem ilyen, nem profi vagyok, és fölhúzok a vízem. Írd be gyorsan, hogy per ilyes go, és visszajössz a szigetre. Most se hallottam. De most le kéne ugranom, mert éhezek, és nincs kajam. Huntogi még. Gyertek, volt. Mi? Pait. Figyelj, gyerekek, ecset eladó, bejött a hugom haverja, ecset fejjel, eladó.
Hallod, elvarkoltam az izére a piacra, és úgy fel kellett ugranom, mert belevagoltam a földbe. Tényleg el is felejtettem kérdezni. Ha kérek mindenki jelezze, hogy szeretnétek-e még Tomival közös videót, vagy hogy idegesítetitek-et. Amúgy hogy lehet pályát lenni, mert itt sehol nincs kaja. Mert Tamás az olyan nagyon nagy, hogy csak na. Esik le minden. Tamás az magas. És srácok, azt is jelezzétek nekem, hogy szeretnétek-e azt, hogy én tekerjek 20 km Tamásékhoz. Igen. Jelezzétek, mert ha akarjátok, akkor nyomok fel egy GPS a biciklire, aztán megyek, mint az őrű. Már ha lenne biciklim és GPS-em. Vettem rottam, persze, normális. És azt teszem. Ujjaj. Tehát nagyon csóró vagy. Ilyen hú. Szétlaggolom magamat a piacon. Mi ez a laukhe? Menjél vissza, följebb, tesóm. Ó, miért ment le a pingem? Egyébként Tamásnak a csatornájának a linkjét megtaláltok a leírásban, nézzétek meg az ő nézetét is, hogy ő hogy képzelte el ezt az egész videót. Most pedig fókuszáljunk csak a nevére. Uha. Mi van, Tamás, szakadt? Jaj, előtt 10 FPS-en van. Indulhat a buli. 8. Ó, Isten. Hát rajta, hogy lesz egy kicsi vágás, hogy biztos nem benne az FPS-em. Hogy utána találkozunk. Többtől aggódik. Mindjárt meg lesz az úzott kőmester. Színet. Kész, van 64 zúzott kövem. Ilyes küldetések. Huntogi Némer. Aha. Úgy van. Lehet meg kéne csinálni az üvegmestert, nekem egyébként nincs kész. Srácok, egy pár perc és visszatérünk. Kérek egy 5 percet, addig is egy vágás következik. És vissza is tértünk, srácok! Sziasztok, itt vagyunk újra. Megoldottam az FPS problémát. Igazából csak az volt a baj, hogy meg... Kiégett egyszerűen a húgom most már. Bajom mondja, pizzát fogunk rendelni. Bezzeg nekem telefonra nem telik. Miért meggolok? X-Dynamo. Ha vége a videónak, utána felveszek egy részt OBS-sel, mert nekem nagyon laggol. Mi az OBS? Nem, a Minecraft-ot csak Flex-szel veszem. Srácok, én meg ne haragudjatok, hogy ilyen nagyon érdekes lett ez a rész, amit én most itt forgatok, már nem tudom. Azt tudom egyébként hány perc megy a videó, de nem is érdekel, majd egyszer úgyis leállítom. Mondjuk a Frapsen igazából följebb vehettem volna egy kicsit az FPS korlátot, mert azt hiszem most kőkemény. Nem, 120 FPS-ig mehet, aztán itt stabil 50-60-on van. Jó van, hát
ahogy lehúztam a grafikákat az egész Minecraftba, felvétel nélkül 120 FPS. De nem vicc, kikapcsoltam a felhőket, az időjárást, minden egyes effektet. Huntogi Méger. Huntogi Mémer. Huntogi Méger, ezt na, Tamás. Huntogi Méger. Hallod? Videó címe, Tomi és a nyelvtörők. Itt 123 a pingem. Pingem. Srácok, és egyébként mondjátok ma nyugodtan, hogy milyen videó legyen. Amit tudok, azt majd csinálok, amit meg nem tudok, azt meg nem csinálom. Hol van az ollóm? Tudja a faszom? Itt egy csőzbe. Mert srácok, az én gépem se egy csúcskategória, karácsonyra lesz egy jó gépem, GTA 5, Fallout 4, minden lesz. FIFA 16. Persze a Tamás kölcsön adja telepítő CD-t. Csak akkor lesz. Azért viszont tekerni fogok 20 kilométert, azt le fogom szarni, hogy ez mennyi lesz. Huntogi Méger. Huntogi. Tamás, ne nyelvtörőzzél, hát figyelj ma, a videó címe ez, de azért nem kell ennyire erőltetni. Nem ez lesz egyébként. Huntogi. Jó. Tamás, én csak lazán kimondok egy mondatot, de te meg makkogsz, hogy Huntogi Méger. Ennyit nem tudsz kimondani, testvér? Huntogi. Mondd még egyszer. Huntogi Méger. Huntogi Méger. Huntogi. Fú! A saját nevedet? Nem tudod. Huntogi Gamer. Na. Figyeld, Goraming. Mond nincsen skined. Mi? Nincsen skined. Nincs. Nekem van. Nincs ilyen Steve skint látok rajtad. De legalább kalap meg minden rajtam van. Nem, csak a Steve skin. De jó, pedig full hogy hívják, HD skin. Kalap, farok, szárny. Hát a skint egyébként nem tudom mikor kaptam, valamelyik volt haverom elküldte. Bocsánat gyerekek, véletlenül indítottuk a Microsoft Edge-et. Ezért nem szeretjük a Windows 8-at, vagy 10-et, de szeretjük egyébként. Anyás, most kezd az FPS-em ugrálni, még valamit leveszünk. Szimatolás. Nem. Több játékos beállítások. Szélesség. Legyen meg rendes szélesség, méret. 100%, jó. Srácok, akkor viszont megpróbálunk eladni 64 kőtég, ilyen fost. Hogy lehet eladni amúgy? Raustion start. 64 és mondjuk, mit tudom én, 200-ba. Olyan elviszik, nem tudom, lehet. Cobblestone. Nem nő a fám. 2.c. Köfi. Na jó, nem tudok eladni 64 darab kőtéglát? Hogy lehet eladni? Mert beírom, hogy Ausztrian Start 11 darab izé. A kezedbe kell lenni annak a cuccnak, amit el akarsz adni. Ja. Perc. Na jó, utolsó ajánlatom, 100 ér eladom. Ó, nem érdekel.
Akkor srácok, köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot. Itt volt velem a Huntomi Gamer. Sziasztok! Csatornájának a linkjét a leírásba találjátok, ne felejtsétek el megnézni az ő szemszögét is. És sziasztok!